Hello! Itt vagyunk most már. Csak azt mondtam, hogy... Ja igen, hogy az M3-nek most úgy tűnik, hogy nem lesz túl jó az, hogy magas a részvétel. Hogy esélyes, hogy tényleg bajba kerülnek miatta. Bárki tudja. Majd meglátjuk. Inkább kikapcsolom ezt a háttérizét. Jobban lássatok. Most már hallotok? Oké. Üdv mindenkinek, aki néz. Meglátjuk, hogy mi lesz ebből. Ja, meg azt mondtam, hogy azért az ATV-n fogjuk nézni, mert a TV2 legutóbb is letiltogatta a videót. Talán az ATV nem fogja. Mindenféle copyrightos izéket dobált be annak idején. Hello, narancs! Még egyelőre itt minden 0,0%, ahogy nézem. Gondolom kell nekik még egy fél óra, mire az első eredmények megjelenjenek. Belehallgathatunk egy kicsit. Várjunk csak. A Tisza részéről az ő kihívója. Duro Dora egyébként Tolna vármegye 2-es számú egyéni választókerületében fog majd indulni. És mutatok még egyet, Rétvári Bencét, aki a Pest 11-es, ez Vác. Ez több szempontból is érdekes, láthatjuk a kihívókat is, és hogyha emlékeznek rá, akkor ugye folyamatosan országot járt Magyar Péter és Orbán Viktor is, melyeket igyekeztünk közvetíteni az ATV cégcsoport csatornáin keresztül, és például Vácot Magyar Péter Gundolfot hívta meg vendégszereplésre. Megyünk tovább, de egyúttal maradunk Pest megyében még. Itt a megyei 4. számú egyéni választókerületről beszélünk, Szentendre központtal, ahol Vitályos Eszter kormány szóvivők. Olyan túl sokat még nem fognak mondani egyelőre. Ezt leveszem. Mi a vélemény? Mik a tippek? Zúg az eső, remélem nem megy majd el a net, így műsor közben. Működik a stream rendesen? Ebben veszek rá egy pillantást. Elvileg megy. Oké. Szerinted bejut majd az M3, Rick? Ja igen, a DK-s színekben indul Kálmán Olga, gondolom. Már nem tudom, hogy mit fogott elérni. Túl sok jót nem jósolok a DK-nak, az biztos.
Schwabi osztja az észt éppen. Itt már van valami eredmény. Részeredmény, vagy nem tudom mi ez itt most. Én nem szavaztam. Megpróbáltam kijelentkezni, de nem engedték meg, hogy menjek el személyesen a amerikai nagykövetségre, vagy egy magyar nagykövetségre itt, de az meg valami 700 kilométer. Hát én nem fogok biciklivel elmenni oda. Fidesz KDNP. Van itt egy kis részeredmény. Fidesz vezet valahol. Nehezen látom, mert kicsit a képernyő. Hát nem tudom, hogy meg lesz a Tiszának a kétharmad, de ilyen magas részvételi helyzettel esélyes az is, hogy Tisza kétharmad lesz valóban. Hát próbálhatnék szavazni, de hát nem tudok, mert hiába próbáltam kijelentkezni a magyar lakcímről. Írtam a önkormányzatnak, meg mindenfelé, de nem sikerült. Mondták, hogy csak személyesen lehet. Hát én nem fogok 700 km biciklizni hova is, Chicagóba vagy hova a fenébe. Az a legközelebbi. Most azon ment a balhé, hogy a romák idegesek voltak, hogy megfigyelte őket a Tisza, mint ezek az őrszemek, vagy micsodák. Aztán jaj, fényképeznek minket, úristen, mi lesz most itt. Pedig hát csak azért nézik, hogy ne történjen megint ilyen szállítgatás, meg buszoztatás, csalás. Persze gondolom ez sokaknak, akik részt vesznek benne, azoknak idegesítő lehet, hogy rajtuk van most a világ szeme. Nem lehet csak úgy csalogatni. Hát nekem mindegy, hogy melyik nyerhet a Tisza, nyerhet a... Hopp, van itt valami. Tisza 62% valahol. Hol is? Budapesten. Hát mondjuk ott Pesten ez nem csoda, hogy a Tisza győz. Az egyértelmű, hogy ott az lesz a helyzet. Ja, azt mondom, hogy győzhet felőlem a Tisza, de győzhet felőlem az MHM is, nekem aztán tök mindegy. Csak váltsák le ezt a kormányt. Itt megy még egy budapesti eredmény. Majdnem 70%-on a Tisza. Hát az MHM elég gyengén teljesít így Pesten, ahogy nézem. Sehol nem érnek el 5%-ot ott. Hát Türmerre biztos nem szavaztam volna. Amúgy Türmer most össze van bútorozva a Fidesszel. Állandóan náluk volt a megafonba is, meg ultrahangba, meg az összes többi helyre behívták folyamatosan. Ja, én 7%-ot mondtam az MHM-nek, hát nem tudom, hogy így lesz nekik annyi. Talán. A nagy mázliuk lesz. Vidó Attila, ő
nagy ember ott, de 4%-on van most, ahogy nézem. Videót ismerem egy kicsit. Hajdúbihar. Megy a harc nagyon, ahogy nézem. Hát a DK sehol se áll jól egyáltalán, ahogy úgy tűnik. 1%. Itt is. Kicsit felveszem a hangot, belehallgathatunk. Még az ötödét se számolták meg az ottani szavazatoknak. Itt viszont már a negyedét is szinte megszámolták. Sátoraljaújhely, Borsod-Abaúj-Zemplén megye 5-ös. Bánné dr. Gál Boglárka a Fidesz részéről a szavazatoknak eddig majdnem a felét kapta meg. Lontai László a Tisza részéről lemaradva mögötte. Egyelőre 330 szavazatok különbség kettejük között. Ez egy nagyon szorosnak tűnik. 18%-os feldolgozottságról beszélünk Nyíregyházán, Szabolcs-Szatmár-Bereg 1, Gajdos László, akitől várható volt a nagy siker a Tisza részéről, ugye az állatkertnek az igazgatója, eddig 64%-át tudhatja magának a szavazatoknak, Halkóné dr. Rudolf Éva a Fidesz-KDNP-től ennek kevesebb, mint a Szabolcsba sincs 5% a mi hazánknak. Lássuk a következő táblánkat, ami viszont Veszprém 2-es számú egyéni választókerülete, Balatonfüred az, amit láthatunk, kb. 12%-os a feldolgozottság, és Forthoffer Ágnes, meg fogjuk tanulni a nevét, a Tisza részéről az, aki most éppen vezet 51%-kal, de még mindig ugye 12%-os feldolgozottságról beszélünk. Hát DK-ban már Gyurcsány sincs, úgyhogy... Veszprém 4-es számú egyéni választókerületén Pápa Takács Péter a Fidesz részéről az, aki vezet egyelőre a tiszás Újvári Szilvia előtt 11%-os feldolgozottságnál. Lássunk még egy következő táblát, ami pedig Borsod-Abaúj-Zemplén megye 7-es számú választókerülete, Mezőkövesd, és szintén egy ismert név a Tisza részéről, Csézi Erzsébet, 57%-on áll a Tisza jelöltjeként, és Tálai András, aki a Fidesz részéről is ismert név, 34%-on. A feldolgozottság itt még nagyon alacsony, alig 6%-os. Aztán 13%-os feldolgozottság mellett Tolna 3, Paks. Süli János a Fidesz részéről 53%-nál többet tudhat magának a szavazatok közül. Cseh Tamás, aki a Tisza színeiben indult, 40%-on áll jelenleg, nagyon vagy viszonylag alacsony feldolgozottság mellett még, hiszen csak 13%-át számolták össze. Gyurcsánynak már rég vissza kellett volna vonulni, akkor, amikor kiderült ez a... Aztán 16%-os feldolgozottság, Siófok, Somogy 4, itt Viczman Mihály a Fidesz részéről vezet, nem sokkal, 47,8. Csatári Ernő a Tisza részéről 46,3%. Ezt, hogyha megnézzük egyébként, hogy néz ki, összesen 100 szavazatnyi, még annál is kevesebb, 94 szavazatnyi különbséget jelent. Itt még azért bőven lehet bármi, hiszen a szavazatoknak 84%-át, 83%-át még meg kell szavazni. Itt sem éri el még a 8%-os feldolgozottságot a számolás. Szegeden Csongrád Csanád 2-es számú egyéni választókerületében. Torockai 23%. Gajda Attila 43,3%-kal vezet a Fidesz-KDNP és Mihályfi Béla előtt. A szavazat különbségük az nagyjából 250 eddig, de mondom 8% sincs még a feldolgozottság. Fejér megyében még kevesebb, Dunaújvárosban, Fejér megye 4-es, itt 4,4%-os feldolgozottság mellett. Egyelőre nagyon megy Nagy Ervin, 60%-a a szavazatoknak, amiket eddig megszámoltak az övé, dr. Mészáros Lajossal szemben, aki a Fidesz. A Tisza nyer? Hát szerintem én csak arra számítok, hogy visszavágják egy kicsit a korrupciót, illetve nagyon, mert arra lenne szükség, hogy azt visszavegyék, megszüntessék, meg hogy ez a gyűlöletpropaganda abban maradjon végre. Az emberek teljesen meghűlnek tőle.
Halla Mihály a második a Fidesz részéről, szintén nagyon szoros küzdelemben. Jász-Nagykunszolnok 4-es egyéni választókerülete, Törökszentmiklós, dr. Farkas Csongor az, aki vezet 50%-kal, és Hát Trump mostanában nem túl népszerű, de a fanatikusai azok nagyon követik, de sokan, akik már elgondolkoznak, azok már nem annyira, hiába voltak a legnagyobb támogatói még egy évvel ezelőtt, vagy másfél. Szóval a népszerűsége már nem olyan, mint volt. A kettes, mert persze nem a város jelenti magát, hanem több között is tartozhat egy városhoz, de ez a választókerület központja. Csibi Krisztina, a fideszes képviselőjelölt 46%, majdnem 47%-nál tart eddig. Kihívója Szijjártó Gábor a Tisza részéről pedig 43%-on áll. Itt is nagyjából sőt pontosan 170 szavazat egyelőre a különbség kettejük között. 17%-os feldolgozás van Pest 14-es számú egyéni választókerületében, Cegléden. Szerintem ez Pest nem akar lenni, és 0-4-es számú egyéni választókerület, de kijavítanak, és tegyék meg nyugodtan, hogy rosszul mondanám. Itt Muhari Gergely vezet, a Tiszás Muhari Gergely, 47% a szavazatoknak az övé. Zala 1, Zalaegerszegről beszélünk, Nagy Márta a Tisza részéről majdnem az 50%-át tudhatja magáénak a szavazatoknak, Szilasi Gábor fideszes képviselőjelölt pedig 44-et, szűk 44-et, itt már a negyedét megszámolták a szavazatoknak. És a szó ismét a stúdióé. András? Köszönöm szépen. Nem tudom, hogy tudunk-e mutatni parlamenti patkót, hogyha nem az MVI oldalára egy másodpercet csak pillantsunk rá, legalábbis a mostani feldolgozottság mellett, ami 6,56%, a jelenlegi feldolgozottság mellett Tiszának van 110 helye a parlamentben, hogyha ugye ezt elfogadják, hogy ez még csak 6,56%-os feldolgozottság, a Fidesznek 71, és a Mi Hazánknak pedig 9, tehát ez alapján a kis feldolgozottság alapján alaposan vezet a Tisza, utána a Fidesz, majd végül a Mi Hazánk is benne van a parlamentben. Így állunk most, és ez a reklámszünet bár rövid, de sok minden fog alatta történni, úgyhogy lehet, hogy teljesen más adatokkal jövünk vissza. Reklám. Na, 110 az előrejelzés, hát az nem kétharmad, de egy erős. Attól függ, hogy a Fidesz és az MLM mennyire fogja összedolgozni majd ezután. Ha nem igazán, akkor mondható a 110 erősnek is. Persze ez még változik. Meg nem tudom, hogy a külföldi szavazatokat, azokat hogy számolják most össze. Azok már össze vannak számolva, vagy folyamatosan számolják, vagy még várnak vele a következő hétig. Nálunk olyan is volt, hogy még 3-4 hét után is számolgattak egy-egy államban. Az nem lenne jó most. Mennyire ki vannak akadva az emberek otthon. Mi a helyzet? Ó, most meg elment a kép. Már van a kép? Vagy elment? Fenelje meg. Megpróbálom megjavítani valahogy. Oké, szét. Nick Fuentesről nem tudok túl sokat igazából.
talán hallottam egy vagy két videójából részletet, de nem igazán figyelem, hogy kicsoda, micsoda. Elvileg mondják, hogy ilyen szélsőséges, meg olyan. Hát biztos. Valami Izrael kritikás vagy, nem tudom. Azt hiszem az. Ja, a radikális jobb az itt az USA-ban ilyen 2016-ban indult meg. Előtte nem igazán volt jellemző. Előtte inkább az ilyen öregek pártja volt a republikánus párt. Meg szervezetek se voltak ilyenek, vagy nagy nemzeti akármi radikalizmus. Viszont az összes szélsőség az meg így eltűnt. Helyette lett ez a Trump-féle vonal. Igaz, a republikánus párt is sokat változott, mert fiatalabb is lett, meg már nem igazán homofóbok, meg feketékkel, meg latinokkal is rendben vannak. Úgyhogy konszolidálódott a párt. A Tomcat videóit régen néztem egy csomót, csak mostanában nem követem annyira. A legutolsó videója, amit láttam, az a tolvajkergetőkkel összevitázott az újakkal, de aztán meg kibékültek, valami ilyesmi volt. Ja, a KKK az úgy eltűnt. Már nincsenek. Ja, Trump, az teljesen elmentek neki otthonról. Amennyire kedveltem így az első 4 évében, meg utána is még 4 évig, hát most már nem igazán. Nem tudom. Szerintem az attól zakkant meg, hogy folyton piszkálták. Le akarták csukni, meg ilyenek. Nem vettem új fegyvereket. Tavaly januárban megváltoztatták itt a helyi törvényeket, úgyhogy nem volt kedvem vele szórakozni. Most már el kell menni egy csomószor a sheriffhez, meg ilyen engedélyek, olyan engedélyek, meg nagyon bonyolították az egészet. Úgyhogy pedig akartam venni egy Rügert, azt a karabét, ami kijött pár éve, az nagyon bejött. Kinézetre is, meg mindenhogy, de hát így nem lesz belőle semmi. Megszigorították az egészet. A Márki Zajt nem nagyon követem, de párszor láttam beszélni az utóbbi időben. Mindjárt jön vissza a műsor. És már komolyabb eredmények lesznek hamarosan. Ja, az Epstein ügy az nagyon vergődik miatt a Trump. Minden másról akar beszélni, csak arról nem. Egyéniben is tarol a Tisza képviselőkkel. Ja, a blogin most a régi biciklisek után most az újakkal van.
Lássuk, mi van itt. Tisza a Veszprémben vezet, de nem sokkal. MHM 5%, DK fél százalék, 18 ember szavazott rájuk. Hát nem kapnak túl sokat, ahogy nézem. Itt is egy elég szoros eredmény Zala megyében. Emberek negyedét már összeszámolták a szavazóknak. Itt is szoros eredmény Baranyában. 1% sincs a különbség. Másik baranyai kerület pár százalékos különbséggel. Ja, a Vona most a Tisza mögé állt be. A Borsodban 4%-os előny a Fidesznek. Ugye az MHM feljelentést tett, mert keményen buszoztatják a romákat. Az most volt benne a hírekben. Szóval akkor a borsodi eredmény lehet, hogy azt tükrözi. Torockai most már csak 11%-on van Csongrádban. Kicsit vegyük fel a hangot. A szavazatoknak, Cirbusz Gábor pedig 33%-át, itt már közel áll a feldolgozottsága 45%-hoz. És 40%-os feldolgozottságnál látunk Sárbogárdon is, ahol Varga Gábor a Fidesz részéről 47%-át viszi, a voksoknak Nagy Rihárd tiszás képviselővel szemben, akinek egy bő 44%-a van eddig, ez Fejér 5-ös egyéni választókerület volt. Úgy tűnik, hogy mindenhol igen szoros a küzdelem. Ismét megmutatjuk Hajdú-Bihar 5-ös számú egyéni választókerületét, Hajdú-Szoboszlót. 28%-nál tartanak itt a feldolgozottságban, és Ruszin Szendi Romulusz úgy tűnik, hogy éppen vezet, de alig 100 szavazatnyi különbséggel. Pest 14-es Cegléd, Muhari Gergely az, aki a Tisza részéről vezet, 34%-os a feldolgozottság, itt is igen szoros még a küzdelem, Földi László van utána a Fidesz részéről. Mutatunk még önöknek adatot, méghozzá Somogy 2-es számú egyéni választókerületét, ez Barcs. Itt már majdnem 40%-os a feldolgozottság. Kelei Zita a Fidesz részéről az, aki éppen vezet a Tisza jelöltjével szemben. Körment, Vas 3-as, Vénémes Zsolt, a Fidesz-KDNP színeiben 51%-át birtokolja a szavazatoknak. Elég magabiztos vezetés ez a Tiszás Horváth Nándor Zsolt előtt, akinek 42%-a van. Ez idáig még több mint a fele a szavazatoknak az urnákban van, de legalábbis nem számolták meg őket, nyilván majd ahogy frissül, akkor látni fogjuk. Aztán 20%-os feldolgozottság mellett Budapest 19. kerületében járunk, ahol Virág Gabriel, a tiszás képviselő majdnem a kétharmadát viszi a szavazatoknak, Tarnai Richárddal szemben, aki viszont az egyharmadát sem kapta meg eddig azoknak, amiket összeszámol. És Budapest 15. számú egyéni választókerület, ez a 17. kerület, egyébként közigazgatási nállag, Korher Áron a Tiszától 59%-át kapta meg eddig a szavazatoknak, Dunai Mónika, fideszes politikus pedig kevesebb, mint az egyharmadát, itt 26%-os feldolgozottságról volt szó. Megyünk tovább, Budapest 9-es egyéni választókerülete, ez egyébként a 21. kerület, ahol szintén úgy tűnik, hogy a Tisza jelöltje vezet egyelőre, Dr. Kátai Németh Vilmos, a Fideszes királynóra előtt, de még nincs 40%-os a feldolgozottság. Egy nagyon alacsony feldolgozottság, de egy ismert tiszás név, Belkei György László az, aki vezet éppen, alig 8%-a van a szavazatoknak eddig megszámlálva, Radics Béla előtt. Csak 7%-os. Hatházi Ákos, igen, fontos, hogy ő is itt van. Hát 400 szavazattal lemaradva a fideszes jelölt mögött, de még mindig ugye nagyon alacsony a feldolgozottság. Aztán lássuk Budapest 12-es számú egyéni választókerületét, Budapest 13. kerülete ez, ahol dr. Jakab Zsuzsanna az, aki vezet a Tisza részéről, 13%-os a feldolgozottság egyelőre, és Zsigmond Barna Pál mögött.
Borsod-Abaúj-Zemplén Itt is egy 3 borsodi. ószkörzettel Csúszda Gábor a Fidesz részéről Ez ugyanaz, vezet mint a a Tiszás német előbbi. Csilla előtt. Néhány száz szavazat a különbség, 40%-os Itt feldolgozottságnál, 48-44 a Húsz. szavazatok aránya. Ez is itt eléggé erősnek tűnik, de hát persze még meglátjuk, hogy mi lesz ennek a vége. Aztán Borsod-Abaúj-Zemplén 4-est, Kazincbarckát Borsod, látjuk közel másik 20%-os Borsod. feldolgozottság Itt mellett, is ahol a Demeter Fidesz Zoltán a vezet Fidesz színeiben magabiztosan Érdekes, hogy vezet, csak Hatala Orosz Csaba Borsodban Tiszás képviselővel szemben tudnak ilyen nagy 53-40 vezetést a csinálni. szavazatarány a Elég Fideszes egyértelmű, hogy a képviselőjelölt szavazatvásárlások részére, miatt. és majdnem 40%-os Máshol feldolgozottság nem van jönnek Törökszent össze Miklóson, Jász-Nagykun 4-es, ahol viszont magabiztosan Jász-Nagykun. vezet egyelőre Farkas Csongor a Tisza részéről a Fideszes Herceg is van Zsolt egy előtt, itt 6%-os 52-39 a szavazataránya eredmény eddig. a Tiszás képviselő javára. Mutatjuk is a következőt, hogyha minden igaz. Ja, megvertek valami És lesz majd biciklitolvajt egyébként is, aki külön drogos Budapestre és az vagy országra vonatkozó megrúgták. táblánk Ahogy is, ezt írod. is majd meg fogjuk mutatni önöknek. Most éppen Budapest 12-es számú egyéni választókerületét láthatják. Amit az imént mutattunk, ez Budapest Varjú László, 13. ez nem az a kerület, visszafordított 13%-os baseball sapkás arc. feldolgozottság. Dr. Jakab Zsuzsanna vezet Mutatja, egyelőre. hogy ő milyen Zsigmond Barna fiatalos, Pál 5%-ra az se Lássuk a volt elég, ahogy következőt, nézem. 28%-os feldolgozottság, Veszprém 4-es számú egyéni választókerülete, Pápa, ahol Takács Veszprém Péter vezet a Fidesz 1%-os, részéről, Újvári Szilvia. nem, csak Rögtön néhány nagyon 100%-os. szorosan mögötte. Egyelőre ennyi innen az Csak eredménycentrumból. pár András, csak hogyha pár szavazatnyi hallottál különbség bennünket, van akkor ott, pontosan hogy tudod, nézem. hogy most tiéd a szó. Nem? Akkor még mutatunk egy adatot. Győrmoson, Sopron 4-est megmutatjuk, akkor Sopron, itt Hallerdi Nagy Anikó elnézést a Tisza részéről 52%-át kapta el az eddig összeszámolt Újabb szavazatoknak. adatok Győrből. Barca Attila Fideszes képviselőjelölt 40%-ot kapott, vezetés. itt 27%-os feldolgozottság Nem, volt. hanem Na és akkor most jön 5%. András. Köszönöm a szót. Megmutatom, hogy most jelenlegi feldolgozottság mellett 14,72%-os feldolgozottság mellett Ja, hogy néz neki a Tom parlamenti Kedet nagyon ki patkó. akarták Ugye azt csinálni látják, hogy akkoriban. a kék, tehát a Tisza vezet, azt mondom, Teljesen hogy egyértelmű matematikailag volt, hogy ugye minden megtörténhet, de nem tudom elképzelni, akarnak hogy vele a való tolni. életben ez a Most már vezetés, a hogy mondjam, tisztások csökkenjen, 126 főleg amiatt is, mert a budapesti adatok még képviselőt nem nagyon tudnak érkeztek bejuttatni, be. az már Ez megvan a alapján kétharmad, nem? 125 helye van a Tiszának, 65 a Fidesz-KDNP-nek, a Vagy Mi nem. Hazánknak is 9, és így ezt látják most kék, narancssárga és zöld, de ez még nem kétharmad, ugye 133 hely kell a Tisza kétharmadhoz. Egonhoz kapcsolok egyből, hogy szerinted, vagy pontosabban szerintetek ez a 133 össze tud-e még jönni? Hát ez is egy nagy kérdés, meg az is kérdése például a Mi Hazánk bejut a parlamentbe. igen, Jelenállás igen. szerint úgy tűnik, hogy Orbános inkább igen, mint nem, interjúival. ami mondjuk a közvéleménykutatókat is épp úgy meglepheti. Néztétek az interjúkat, amit Orbánnal csinált? Az első az még úgy, ahogy, mert ott még feltett pár kényelmetlen kérdést Orbánnak, de a másodikban már csak ilyen volt, hogy alákérdezett folyamatosan, meg háborúról beszéltek, vagy fél órán át, amivel akarta alátámasztani, hogy a Fidesznek igaza van, hogy mindjárt itt a háború, meg ukránok megtámadják az országot, meg ilyen baromságok. A harmadik interjút meg sem néztem, gondolom az is hasonló volt, mint a második. Nem is hiszem, hogy itt túl sokan megnéztétek volna. Meg ott volt a Hajdú Péteres interjú, abba is belenéztem itt-ott, de az is csak a szokásos alákérdezés volt. Na ja, ezen a ponton már biztos tudják, nagy pánik lehet a Fidesznél, hogy hát, ezt bukták. Azért akartam a TV2-n nézni, mert mondom, ha látnám az arcukat, hogy esnek kétségbe folyamatosan, meg a csalódottság a fejükön, azt jó lett volna látni. Azért volt vicces az 2016-os amerikai választás is, mert ott a CNN-en, meg az MSNBC-n, mint akit citromba harapott az összes műsorvezető.
de elég vicces volt. Az utolsó interjú Rónai Egonos Orbános aztán tegnap volt, még gyorsan befutott az ATV-be, aztán beszélgettek egyet. Ez igen, jó kék minden. %21 a feldolgozottság, hát az még odébb van akkor. Gondolom még vagy 2 órán át számolgatni fognak. Na majd én is meg fogom nézni majd ezeket a csatornákat, gondolom a Megafon, meg Pesti srácok, meg az összes többi. Most nagyon sírásra állhat a szájuk. Megnézem, szörögök rajtuk egyet. De mekkora arca volt mindegyiknek, hogy nézzétek mekkora Orbán gyűlés van itt, hát a tiszásoknak sehol nincsenek emberék, jaj. Hát persze. Na, akkor az ultrahangot is felteszem a listámra, azt is megnézem majd. De elég röhelyes volt, hogy már mindenféle Orbánnak mutatják a nagy gyűlését, aztán meg aláteszik azt, hogy a Tiszánál valami faluban hétköznap munkaidőben csak 50-en voltak, vagy 100-an, 200-an. Hát persze, hogy ott nem voltak sokan. Mondjuk nem 50-en, de hát olyan 400-500-an voltak olyankor ott. De hát azt a kettőt összehasonlítani, és mindig folyamatosan ezt csinálták minden nap, többször is. Nem tudom, ki vette be ezt a baromságot, de biztos volt, aki elhitte, de nagyon átlátszó volt az egész. Ja, hát én sem hiszem, hogy a Tisza annyira majd elkapná őket majd ezek után. De a kisebbeket szerintem most már így elengedik, és azokat már nem fogják fizetni. Az biztos, hogy a NER az itt marad, mert mennyi pénzt vittek el az utóbbi 16 évben. Na, több ezer milliárd forint van náluk, vagy akár több 10 000 milliárd is, szóval tudják fizetni az óriás plakátokat még, meg azokat a csatornákat, ahová már befészkelték magukat, meg az összes megyei lapot is megvették, meg ezeket. Meg van egy csomó YouTube csatornájuk, Facebook csatornájuk, azokat ezután is pénzelni fogják. Az biztos, hogy az M1, a Kossuth, az összes állami tévé meg rádió csatorna az már nem lesz a kezükön. Úgyhogy a nyugdíjasok ott már nem tudják hülyíteni, legalábbis azokon a csatornákon keresztül. Ja, de ez is valami. A patriótások. Ferrájt Ádámmal szoktam vitázni. Néha beírok oda hozzájuk egyik-másik videójukhoz, aztán teljesen megőrülnek tőle. Ő is beszokott visszaszólogatni nekem. A sajátjai meg ott anyáznak, meg minden. Meg szoktam tőlük kapni. Kiosztanak. Ja, azt a megafonos dolgot hallottam. Pár másodperces úgy hagyták véletlenül a mikrofont, aztán belemondták, hogy jó, hát most már mindegy, úgyis minek kell a felesleges itt az embereket feltüzelni, mert már vége van. Amikor megsértődött, az volt, amikor
Orbán elkezdett kiabálni a tömegnek, hogy jó, elveszitek a magyarok pénzét, azt az ukránoknak adjátok. Az vicces volt, mondjuk. Elkezdett hőbörögni. Mutatni akarta, hogy ő milyen erős, meg minden, de hát Trumpnál ez bejött, mert ő tényleg így viccesen oda tudott szúrni a tömegnek, ha valaki oda kiabált neki, vagy ilyesmi. De Orbánnál ez csak ilyen kínos erőlködés volt. Látszódott rajta, hogy nem tud mit kezdeni a helyzettel. Mondjuk kíváncsi leszek a közvéleménykutatókra. Most majd mit fog mondani az összes fideszes közvéleménykutató, hogy mi történt? Akik kemény fideszes győzelmet jósoltak most. Egy nagyon picit adtam a szavukra, csak azért volt ilyen a tippem is. 50% Tisza. De hát úgy tűnik, hogy abszolút semmi szavai hihetőségük. Hiteltelenek teljesen. De hát meg lettek érte fizetve, úgyhogy azt mérték, amit a Fidesz mondott, hogy mérjenek. Így van ez. Csak meglepett, hogy az ellenzék viszont tényleg pontosan mért, úgy néz ki. 10-20%-os előny megvan a Fidesznél, vagy a Tiszánál. Az ATV meg érdekes csatorna, mert hát Németh Sándor, a Hídgyűlis vezető, a tulajdonosa. Úgyhogy ő fideszes, de az ATV egy kicsit áthajlik az ellenzéki oldalra is. Mi hazánk, mennyi az? 6%, ami oda van írva, akkor nekik is csak lesz néhány helyük. Kicsibe látom itt. Ja, nem tudom, hogy mi lesz majd a kifogás náluk, hogy hogy ezért mértek félre, vagy azért. Szerintem ez hatalmas bukta nekik, mint ezeknek a felmérés készítőknek, közvéleménykutatóknak. Ki fog nekik hinni legközelebb. Ezek után mondhatnak bármit, mérhetnek bármit, mert úgyis csak legyinteni fog rájuk mindenki. Elásták magukat idén. A 70% Tiszát nem tudom mértek-e, de az egyik volt, amelyik 20%-os Tisza előnyt mért, azt tudom. Az túl soknak tűnt nekem is, de úgy tűnik, hogy lehet, hogy nem volt sok. Nem tudom, a Fidesz 35% volt az, amit a legkevesebbre mértek, nem tudom. Ha jól emlékszem, annyi volt. 55, 35, valami ilyesmi volt. Ja, az is lehet, hogy mind megcsinálta rendesen a mérést, aztán meg úgy alakították később a számokat nyilvánosra, hogy az megfeleljen annak, aki fizette őket. Na ja, az M1 az sok mindent bemond.
Aztán most mi lesz így a fideszesekkel? Látják, hogy megtörténik a kormányváltás, kétharmaddal is esetleg, aztán meg várják a háborút, de nem lesz háború, vagy hogy lesz ez így? Várják az 1000 forintos benzint, az se jön majd. Csalódottak lesznek vajon a fideszesek? Vagy rájönnek végül, hogy át lettek verve? A Fidesz hazudott nekik? A 30%-os feldolgozottság. Nem sok sárga folt van azon a térképen igazából. Na ja, én is azt kérdeztem ott Facebookon egy csomótól, hogy mennek már az iratmegsemmisítők, meg a delete gomb a billentyűzeten, meg elégetni a sok papírt, biztos lángoltak a mappák, azzal fűtettek be így a hidegebb tavaszi napokon. Az kéne, hogy egy magyar dóst csinálni. Az elejére ráraknám Hatházit, mert az már úgyis nyakig van abban, hogy mindent felderít. Adnék neki egy 100 fős csapatot, aztán tessék, nézzé utána mindegyiknek. Az összes kormányzati ügyletnek, biznisznek, mindennek. Nem tudom, hogy egyáltalán lesz-e olyan, de nagyon ígérte MP egyik másik beszédében. Meg ami volt neki egyet néztem, meg amiről videót is készítettem, az első nagy pártgyűlést, ami volt nekik. Ott nagyon mondta, hogy a körmére lesz nézve mindenkinek, meg beindulnak a letartóztatások, meg minden ilyesmi. Kíváncsi leszek. Nem nagyon hiszek benne, de tudnék neki örülni, mondjuk úgy. Na ja. Ez mint a nő volt, vagy srác volt, amelyik letérdelt, aztán kiabált, hogy fej mellett, hát egyik másik megyében. A legtöbben már nagyon úgy néz ki, hogy a Fidesz sehol se lesz. Borsodban fejfej mellett vannak, mert ott sikerült jó bevásárolni szavazatokból. $20,000 pálinka. Mi volt abban a filmben, dokumentumfilmben, hogy drogot is adnak szavazatért. Úgy a jó, nem? Biofű, meg mit tudom én micsoda, amit ott szívnak. Meg rengeteg ilyen közmunkást, meg ilyen-olyan embert is megzsaroltak ott. Arra is kíváncsi leszek, hogy most, hogy vége lesz választásoknak, aztán nyer egy nagyot a Tisza, akkor most hány ember fog előállni, hogy elmondja, hogy ő zsarolta a Fidesz, és csak azért beszélt, csak azért állt ki mellettük. Az a rengeteg celeb is látszott egy csomón, hogy csak azért van ott, mert valami van a Fidesznek ellenük, aztán megzsarolták őket. Így a Fidesz már nem tud ellenük mit csinálni legalább 4 évig, szóval nyugodtan elmondhatják, hogy ők meg voltak zsarolva. Az előző választáson így
a nagyon legelején akkor MZP így népszerű volt. De aztán, de hogy ő nyerte meg az előválasztást, így Gyurcsányék teljesen begőzöltek, aztán elkezdték támadni, meg buktatták folyamatosan. Igaz, hogy akkor is emiatt így MZP-nek a népszerűsége elkezdett így lefelé menni. Meg hát legyünk őszinték, így nem volt ilyen túl nagy a mozgatható tábor. A legnagyobb MZP-s gyűlés az ilyen 3000 fő volt, vagy ilyesmi. Most bármelyik Magyar Péter gyűlést megnézzük, nagyobb városban itt ilyen több tízezrekről van szó. MZP se nem tudott ilyen hasonló tömeget megmozgatni, tizedét esetleg. Utalvány, hát jó, lehet azt is osztogatták akkor, mehettek a boltba vele a megvett emberek. Na jó, a magyar dózsa az kell. Nincs Elon Musk, de valaki megbízható embert az élére rakni, kapjon egy nagy csapatot, aztán elkezdhetik átvizsgálni az összes állami szerződést. Hát a zsarolás az szerintem, én azért gondolom, hogy megzsaroltak sokat, mert mindegyiknek ott van a múltjában valami. Van amelyiknél ilyen drogügylet, van amelyiket elkapták, adócsalás, kisebb-nagyobb pénz dolgok, bűncselekmények. Aztán azok valahogy mind oda kerültek a Fideszhez, hogy ők mekkora nagy fideszesek, és hogy éljen a Fidesz. Ez így elég gyanús volt. Én gondolom leszavaztam volna a Tiszára, nem azért, mert annyira hű, de bízok bennük, mert nem, meg nem is képviselik igazán azt, amit én vallok, de csak azért szavaztam volna rájuk, mert hát ők a legerősebbek, a Fidesz meg nem akarom már látni sehol igazából. Üdv András, ja, győzik el, meg a lánya is. A lányának is volt valami ügye. Közokirat hamisítás, vagy mi volt? A Vivien lányának? Olyasmi. Arra is kíváncsi leszek, hogy mi lesz azzal a több tízezer, de legalábbis több ezer álprofillal, amit a Fidesz működtet. Mindegyikre rákattintasz, aztán kiírja, hogy az utóbbi fél évben gyártották le. A profilkép is mind ugyanolyan, valami magyar motívumos AI generált kép. Jött a Facebookon folyamatosan újra, és mindegyik más névvel, de ha rákattintottál, mindegyik ugyanez volt, hogy magyar motívumos profilkép, az utóbbi fél évben legyártva. Ebből lehetett tudni, hogy álprofil, sorozatban gyártott álprofil. A koncertet nem néztem, csak azt a heremutogatós részt, mert azzal kitapétázta a netet a Fidesz teljesen.
De az is, hogy előadták, hogy jaj, te jó ég, megmutatta a heréjét, úristen. Nagy Feró is megmutatta valamikor a 90-es években. Azt mégis ott ül a Fidesznél Nagy Feró is. Nézzük csak Bács-Kiskun. 6%, 6,5 az MHM-nek. Farkas Attila, mi hazánk, majdnem 5%. %, feldolgozottság. De lent van mindenhol a DK, ez igen. Veszprém, majdnem 5% az MHM-nek. Ja, a Tóth Gabival is nem tudom, hogy mi van. Mondjuk őt megvették inkább, mert ott van az az állami munkahely. 1,3 millió nettó fizetéssel, az azért elég komoly. Most megye 6%-os MHM. Igazából most már csak az a nagy kérdés, hogy az MHM bejut-e. Úgy néz ki, hogy befog. A Fidesz emberei a kicsiket szerintem szélnek ereszték, de az ismertebbeket megtartják. Tovább fizetik majd őket. A Fidesz le lesz váltva, de a több 10 000 milliárdos NER az marad. És ők bőven tudják pénzelni tovább ezt a háttérrendszert, a mocsarat. Ja, az is érdekes, hogy nem volt egyáltalán fiatal a Fidesznél. Aztán itt az elmúlt néhány hónapban meg egy rakás fiatal van. És mindegyik pózol, mindegyik jó nő, szép 18-20 évesek, és akkor szelfizgetnek, hogy éljen a Fidesz, meg mit tudom én, csak a jó választás a Fidesz. Teljesen egyértelmű, hogy megvették a sok fiatal lányt meg srácot influencernek. Mert amúgy csak ilyen 9% a fiataloknál a Fidesz szavazó, már annyi se. Meg hát eddig nem is voltak sehol, akkor honnan jelentek volna meg tömegével. Meg lettek véve, ennyi. A felvidéki szavazatokat mikor számolják majd meg? Vajon? Ahogy nézem, mondjuk annyira sokat az már nem fog változtatni a végeredményen. Ja, az is lehet, hogy sok fiatal így rokon. A Fidelitasban beszervezték őket jó pénzekért. Ott van az a Boldog István nevű fideszes, aki ellen valami csalás miatt van eljárás. Az is megállás nélkül minden nap egy rakás olyat tett ki, hogy vége a Tiszának, apad a Tisza, és akkor kitett ilyen falusi tiszás gyűlést, vagy nem tudom, ilyeneket. Kíváncsi leszek, hogy most miket fog majd kitenni.
Ahogy megértem, hogy meg volt ijedve, hogyha egyszer kemény eljárások vannak ellene, több évet is kaphat az is. Valami korrupciós ügye volt, még 2021-ben vagy mikor. Nem teszik zsebre a Facebookon, amit kapnak majd most. Azért, amit műveltek az utóbbi időszakban. %50 feldolgozottság, MHM-nek majdnem 5%, de ez is majdnem kétharmad így, Tiszának majdnem 60%. Jó. Békés. És békési voltam jó sokáig. Majd megnézem a városi eredményt. Duró 7%. Ez az, hogy Duróék is Duró indult a múltkor is, és akkor kapott 20%-ot, és elmondta, hogy 20%-unk van, majd... Ja, de kiindult még ott. A Fidesz nem indult, az ellenzék nem indult. Persze, hát úgy elérhet 20%-ot, ha senki nem indul, csak valami függetlenek ellene. Ugye teljesen irreális volt azt gondolni, hogy majd ők 20 meg 30%-ot érnek el. De ezt mondtam nekik, de mi lett belőle? Kitiltottak az MHM Facebook oldaláról. Aztán írtam nekik e-mailt, megkérdeztem, hogy hát miért tiltottak ki, hát semmi rosszat nem mondtam, csak gondoltam érvelek valamit, vagy elmondom a véleményem. Vissza se írtak az e-mailemre. Ez így elég furcsa volt, mondjuk. Az a bajuk, hogy ennyire cenzúrázza őket a Fidesz, aztán ők meg kicenzúráznak mindenkit a Facebookról. Cenzúrázza őket a Facebook, úgy értem. Mondjuk a Fidesz is cenzúrázni akarná őket, mert Torockainak nem engedte több fideszes polgármester, hogy városokba tartson beszédet, hogy akadályozta. Emlékszem, hogy Torockainak volt erről videója, és nem volt túl boldog a helyzet miatt. Azért nem értem, hogy az MHM az miért nem támadja a Fideszt úgy igazából. Kimentek volna a Kossuth térre valamikor, tüntethettek volna a Fidesz ellen. Több kormányellenes tüntetést csinálhattak volna. Tehát nem csinálták 8 éven keresztül. Persze azt tudom, hogy Torockai vitatkozott Orbánnal egy kicsit a parlamentbe, de hát az micsoda? Az nem radikalizmus, hogy motyognak egymásnak egy kicsit, aztán annyi. Valami odacsapós kellett volna a Fidesz ellen, és akkor most nem ennyi százalékuk lenne, hanem mondjuk kétszer ennyi. De hát amit nem csináltak meg ők, azt megcsinálta a Tisza, aztán a Tisza most kormányt vált, ennyi. Igazából az kellett volna, hogy visszaszerezze az összes régi jobbikos szavazót a Fidesztől, a MHM. Gondolom az is volt a tervük valahol, vagy a céljuk, de nem igazán tettek érte eleget. Ha a Fidesz nem támadják, akkor a Fideszből nem mennek át hozzájuk a szavazók, ennyi. Mondjuk hozzátehetjük azt is, hogy gondolom, hogy sokkal több szavazójuk van most, mint 2022-ben. Csak hát ilyen magas részvételi aránynál az a tömeg, ami hozzájuk csapódott most még, az
az nem túl látványos így ebbe a formába. Ja, engem több rendőrségi megyei oldal is letiltott már Facebookon. 2 vagy 3 is. Oda szóltam nekik, meg kritizáltam őket, aztán ilyet nem lehet, ezt gyorsan le is tiltottak. Az egyik megyei rendőr akármivel még e-mailbe is vitatkoztam, hogy mi az, hogy letiltanak, meg hát nem lehet olyanokat írni, hogy a rendőrség az nem végzi rendesen a dolgát, meg ilyesmi. Miért ne lehetne mondani? Ez az igazság, barátom, nem? Nem bírják elviselni. Na ja, az a virradat program az új, abból már teljesen kihúzták a fegyverviselés témát. Az elsőben így kiherélve benne volt, a másodikban meg egy tolvonás, aztán kiradírozva belőle az egész viszlát. MHM 7 képviselő. Az előbb még 8 volt, nem? Csökken a dolog. Ez nem jó hír nekik. Ja, a jobbikosok, gondolom sokan átmentek a Tiszába, mert talán megutálták az egész témát a Fidesz miatt, amiben régen hittek. Az MHM meg nem igazán dolgozott meg azért, hogy hozzájuk menjenek a régi jobbikosok. Hogy ekkorát bukik a Fidesz, az nem tudom, hogy az MHM-nek mit fog jelenteni majd a jövőben. Ha nem tud a Fidesz visszajönni, akkor ez azt is jelentheti, hogy az MHM jól meg fog erősödni legközelebbre. Ebben mondjuk reménykedhetnek. Mondjuk ez nem rajtuk múlt, hanem a Tiszán múlt, hogy a Fidesz ekkorát bukjon. De az MHM jól jöhet ki majd belőle, ha jól teríti ki a kártyáit. Ja, a kaliberesek azok nagyon utáltak. Megkérdeztem, hogy voltatok már egyáltalán bármilyen helyzetben, ilyen önvédelmi szituációban? Akár fegyverrel, akár anélkül. Erre elkezdtek szidni, aztán gyorsan kitiltottak a Facebookról. Úgyhogy azóta én már nem látom az oldalukat. Korábban is az egyik emberekkel így összevitatkoztam. Ilyen gázriasztó témában. Ja, az volt a téma, amin összevitáztunk, hogy a részegekre és drogosokra kevésbé hat a gázspré, meg a gázriasztó pisztolynak a hatása. Aztán elmondtak mindenféle hülyének. Aztán fogtam egy tanulmányt, aztán belinkeltem nekik. Utána meg mi történt? Gyorsan letörölték, amit belinkeltem. Azt mondták, hogy én az ellenkezőjét mondtam, aztán gyorsan kitiltottak abból a csoportból, ahol vitatkoztam velük erről. Sok a gerinctelen ember, az a probléma. Vigyázni kell, hogy kinek mit hiszel az ember. Az egyik percben mutatják, hogy milyen okosak, meg hogy ők a valakik, a megmondó emberek, aztán meg ha buknak, akkor kitiltanak,
meg őrjöngenek, meg hasonló. Mit mond Schwabi? Olyan mennyi van még hátra a számolásból? Talán 1 óra, 2, másfél? Jó, valamiért ilyen nagyon nagy az arcuk kalibereséknek. Csak azért, mert elmennek valami lőtérre pufogtatni, és akkor már úgy gondolják, hogy ők sokkal magasabban állnak mindenkitől. Pedig hát a viselkedés szintjük szerint inkább így sokkal lentebb állnak másoktól. Vajon Orbán Viktor bemegy majd megint Rónai Egónhoz? Kíváncsi lennék, hogy majd mit mond majd legközelebb. De szerintem az is lehet, hogy Orbán eltűnik majd igen, eltűnik majd így a médiából. Nem hiszem, hogy túl sok kedve lesz most majd nyilatkozgatni. 2016-ban, amikor Trump nyert, akkor Hillary Clinton nem is mondott beszédet. Aztán utólag mondták, hogy dühöngött egy nagyot, aztán elviharzott. Nem akart mondani semmit. Még kevesebb lett a sárga felület, ahogy nézem. Hát ezt megnéznék egy Orbán partizán beszélgetést. Érdekes interjú lenne belőle. Kicsit felveszem a hangot esetleg. Volt a kampány utolsó 2 hete a Fidesz számára. Semmi nem úgy történt, ahogyan gondolták volna, és ha lehet azt mondani, hibát hibára halmoztak. És én ezt azért mondhatom, mert nem most mondom, hanem már az elmúlt hetekben is ugye több esetben mondtam ezt. Az ország fele most nyilván vagy egy... ha lehet azt mondani, 1/3 most nyilván rettenetesen szomorú, és nem tudja, hogy mi történt vele. Nem tudja, hogy mi történt vele. És ezek az emberek meg kell kérdezzék, hogy mi történt a Hír TV-n, mi történt az M1-en. Mi történt, hogy még tegnap is úgy volt, hogy 47%-kal vagy 48-al nyerünk. Mi történt? Mi történt? De mi történt azzal az amerikai közvéleménykutatóval, aki hivatkozási alapja volt annak, hogy ő egy szakértő, igen, az történt, és azt mérte, hogy simán nyer a Fidesz. Ő is a Flinkensteinnek a 3. vonala. Csak jelzem, a Flinkenstein, ő is ugyanebbe a vonalba, csak a 3. vonal. Az történt, hogy aki fizet, annak húzzák a dalt. És ez bebizonyosodott. Az egy nagyon fontos dolog. Egy mondatot engedjetek meg, meg közben ez most jelent meg Magyar Péter, az imént rakta ki a Facebookra a közlését, hogy Orbán Viktor az imént politikus női szépség. Ugye ez lebegett, ez kérdés-válasz nélkül, hogy ez megtörténik-e, megtette. Hát ezek után ez így is kell. Hát persze, ez így van. És ez egy nagyon, hát ennek nagyon örülök, de tényleg, hogy elismeri a vereségét, és erre képes volt, mert az, kapcsolódva a Péterhez, hogy valamit nagyon nem, is mindig azt mondtuk, hogy a Fidesz tökéletesen, vagy Orbán Viktor ismeri a magyar néplelket, és mindig tudja azokat a lépéseket hozni, ami tetszik az embereknek, és ami abban a szférában van valahol benne, ami talán nem is mérhető, az attitűdöket. Itt viszont azt láttuk, hogy nem, utóbbi időszakban nem látta már ezeket. Tehát amikor azt mondja, hogy a magyar társadalom számára 3 fontos dolog van, és ebből 2-t
a migráció, a gender és a békeháború. Gender. Meg Ukrajna. Azt nem mondta még az elején, tehát a kettőt abból elengedett körülbelül egy pillanat alatt, a béke és a háborút is tulajdonképpen ennek a kontextusát is elengedte, és ehelyett behozott egy negyediket, amire meg nem volt vevő a magyar társadalom, és itt van az, hogy nem követték folyamatosan le, tehát az Ukrajnát hozta be, és az Ukrajna az önmagában nem egy topik, tehát látszik, hogy nem működött ez a típusú, és ez egy nekem olyan értelemben nagy csalódás, hogy én azt hittem, hogy ők tényleg értik a magyar néplelkedést, és kiderült, hogy nem tudtak modernizálódni, nem tudtak megújulni. Hozhatnak ide amerikai közvéleménykutatókat, csak tényleg annyit hadd mondjak el a független cégek védelmében, hogy az amerikai közvéleménykutató az meg Trumpnak a közvéleménykutatója volt. Szóval abból is tudni lehetett, hogy hát nem biztos, hogy annyira független, meg nem biztos, hogy annyira objektív. Amúgy ez a nagy gender szöveg is Magyarországra sose jött be ez a nagy 72 gender, meg ilyesmi. Van a férfi, meg van a nő, aztán ezt nem is nagyon forszírozta senki. Az USA-ban, ami volt, az meg már lejárt. Úgyhogy mi az, ami maradt? Még esetleg Németországban, meg Svédországban lehet ez még így népszerű, de már Amerikában se. Belefáradtak az emberek, megunták, a fiatalok szerint sem menő már. Magyarországon ezzel kampányolni, ez teljes, totális csőd. De az is, hogy Ukrajna megtámadja Magyarországot, el vannak azok most foglalva rendesen azzal, hogy az oroszok ellen harcoljanak, nem? Mi volt még? Soros már rég nyugdíjba ment. Gyurcsányozni meg már felesleges, mert ha neki van esze, akkor már Tájföldön nőzik, vagy valami. Nyugdíjasként. Ha már elvált a feleségétől is. Szingli ficsúr lett. Ja, Zsolti bácsiról nem tudni, hogy kicsoda. Szájert meg visszaengedték a Fideszbe, meg lett neki bocsájtva. Besajtja meg panaszkodott egy nagyot, melyiken Telexen beszélt, vagy hol? Volt egy, vagy a Partizánban volt egy hosszú interjú. Hát az is ritka kínos volt. Mármint az, hogy ő, mint a nagy cölibátus hirdető, erkölcsös ember, aki megáldja a Megafont, meg a pesti srácokat, aztán kiderült róla az a kínos dolog. Meleg orgia, meg hasonlók. Ja, a Partizánban volt. Csak arra emlékszem, hogy valahol volt, aztán nagyon hosszú beszélgetés volt az is. Valami másfél órás, vagy ilyesmi. És azt se tudom, hogy beszélhet másfél órát valaki arról, hogy ő ott volt a Fideszben, aztán meleg volt, meg mit tudom én. Igazából meg se néztem, valahogy nem voltam rá annyira kíváncsi. Besajtja nem az én világom, fogalmazzunk úgy. ...136 képviselő, az kétharmad? Az megvan a kétharmad, nem? Minden esetre a magas részvételi arány az jó betett az MHM-nek, ahogy jósoltam.
Pedig az biztos, hogy most sokkal több ember szavaz rájuk, mert nézegettem a torockai megállókat, aztán elég sok ember volt ott. Nem ilyen kis termekbe tartotta a gyűléseket, hanem ilyen közepes, meg nagyobb termekbe is. Biztos, hogy népszerűbb, csak hát most ez ilyen lett, ilyen ez a választás. El akarták söpörni ezt a mostani kormányt már nagyon. Jaj, de Orbán mindjárt elmondja a beszédét. Hallgassuk meg, hogy sír. Eredmény, bár még nem teljes, de érthető és világos. A választási eredmény számunkra fájdalmas, de egyértelmű. A kormányzás felelősségét és lehetőségét nem nekünk adták. A győztes pártnak gratuláltam. Nektek, önöknek köszönöm a rengeteg munkát. Soha ennyien és soha ennyit nem dolgoztunk egyetlen választási kampányban sem. Van is ennek látszatja, hiszen 2,5 millió szavazót sikerült összegyűjtenünk. 2,5 millió ember bízott bennünk a mai napon is. Kedves barátaim, hogy a... Ja, eléggé hibázik is a beszédben, hogy... Különösen is köszönöm a határon túlról érkezett elsöprő erejű támogatást, és üzenjük a határon túlra, hogy ránk a jövőben is számíthatnak. Kedves barátaim, hogy a hazánk és a nemzet sorsa számára ez a ma esti választási eredmény mit jelent, és mi ennek a mélyebb vagy magasabb értelme, azt most nem tudjuk, ezt majd az idő eldönti. De akárhogyan is alakult, mi ellenzékből is a hazánkat és a magyar nemzetet fogjuk szolgálni. Itt maradnak az emberek a nyakán. Nem hagyják ezek abba. Hazudozás, AI, videó, AI... Kedves barátaim! A feladat, amely előttünk áll, világos. A kormányzás súlya nem nyomja a vállunkat, ezért most az a dolgunk, hogy a közösségeinket megerősítsük. 2 500 000 szavazó bízott bennünk, üzenjük meg nekik innen, soha nem fogjuk őket cserben hagyni. És talán mondanom sem kellene, hiszen több mint 30 éve vagyunk itt együtt, éltünk már meg nehéz és könnyű, szép és szomorú éveket, de egy dolgot mindenki tudhat itt ebben a teremben és az egész országban. Mi nem adjuk fel. Soha, de soha nem adjuk fel. Menj egy Gyurcsány után, baszki. Ezek a napok, amelyek előttünk állnak, még a sebek gyógyításáról szólnak, de aztán újra indul a munka, és ebben a munkában mindenkire, mindannyiótokra, mind a 2 500 000 szavazónkra számítok. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Botokra. Mindannyiuknak sok erőt, jó egészséget, és a mainál szebb estéket kívánok. A Jóisten mindannyiunk fölött, Magyarország mindenek előtt. Hajrá Magyarország! Hajrá magyarok! Lehet hazatolni a biciklit. Ja, legalább kormányozni tudnak, ez volt a szöveg. Hát nem tudnak ezek semmit. Menjél hazafele, öreg. Guruljál, Dagi.
Hát ez baromira gyenge eredmény, 2,5 millió. 3,1 volt nekik a legutóbb. Úgyhogy erre nagyon nem kéne büszkének lennie Orbánnak. Na jó. Kíváncsi vagyok, hogy aki most látja, hogy mi történik, és fideszes volt, az el fogja vajon ismerni, hogy jól becsapták. Azt hazudták neki, hogy mekkora nagy győzelem lesz, 2/3, 4/5. Persze. Meg hogy elapadt a Tisza. Az nagyon elapadt, látjuk. Kék az egész ország, baszki. Nagyon 60 puszta. Ott majd zebragolhat egy nagyot. Elég gyorsan összecsapta Orbán a beszédét, az is biztos. Nem mondott túl hosszú beszédet. Milyen sokan vagyunk, hát csak nem vagyunk elegen, aztán viszont látásra majd ellenzékből majd lógatjuk a lábat, felveszik a fizetést, meg majd ugatunk a partvonalról. Végülis az kényelmes, azért szeretett Gyurcsány is ellenzéki vezér lenni. Csak ülnek, aztán lehet a kormányt kritizálni, aztán annyi. Ez a legkönnyebb, főleg, hogyha 1/3 sincs nekik, hanem a kormány 2/3 irányít, akkor úgyse tudnak mit mondani. Nincs beleszólásuk semmibe igazából. Tovább folytatják az AI kampányt, tovább tudják fizetni az óriás plakátokat is. Az összes megyei lap, Blick, Ripost, Origo, Index, minden az övék. TV2-t is fizetik majd tovább, az az ő csatornájuk most már. Nem sok ilyen ellenzéki maradt, így online TV csatornáknál. Úgyhogy marad ez a nagy propaganda Fidesztől. Csak hát most már nincs akkora Kossuth, meg az M1, meg a többi állami tévében a hazudozás. Az is kíváncsi vagyok, hogy onnan kirugdalják-e majd az embereket, vagy meg lesz nekik bocsájtva ez a utóbbi jó 10 év. Vagy 10. Hát már lehet, hogy 2010 óta nyomják, ezt nem tudom. Durvábban csak az utóbbi kb. 10 évben talán. Na jó, most aztán kiderül, hogy akkor betartja-e majd a Tisza az ígéreteket. Legalább egy kis felelősségre vonás legyen már, ha a Fidesz nem vonta felelősségre Gyurcsányékat. Most legyen valami. Ja, nekem is van ismerősöm, most 20 éves, azt hiszem. Hát ő 4 éves volt, amikor megválasztották a Fideszt. Most meg már felnőtt. Az unokaöcsém, meg unokahúgom, ők gyerekek, ők már ebbe a rendszerbe születtek bele.
Hát üljünk még itt egy kicsit. Várunk még egy rész eredményt. Úgyse fogják végig számolni, szerintem. Jön majd az éjfél, aztán talán majd akkor lesz teljes az eredmény. Aztán meg talán majd készítek egy már nem élő videót arról, hogy mi lett itt. Lehet arról is kéne, hogy milyen fancsali pofát vágnak a Megafonnál, meg a többi helyen. Volt olyan videó a 2006 után is. Marha jó. Ahogy egyre ment, ahogy egyre számolták az eredményeket, aztán mindenhol Trump győzött itt, Trump győzött ott, Trump győzött ebbe az államba, Trump győzött abba az államba. A CNN-nél, meg az összes többinél meg egyre így széthultak a műsorvezetők, kiakadtak, meg kiabáltak, meg ilyesmi. Hát ha belegondolsz, az EU-ba kivezette be az országot. A Fidesz volt. 1998-2002 a Fidesz intézte a belépési csatlakozási tárgyalásokat. Aztán utána jött az MSZP, az meg már csak lezavarta a szavazást, népszavazást, és végbevitte a csatlakozást. De a Fidesz segítségével. Meg aztán most a Fidesz, hogy 16 évig bent tartotta az EU-ban az országot. Ha annyira nagy harc volt Brüsszellel, meg háború Brüsszel ellen, akkor miért nem léptek ki belőle? Érted? Erre nincs válasz. Azért, mert ők is Brüsszel alá tartoznak. Csak egyszerre szolgálják ugye még Putyint is, meg most Trumpot is, meg a kínai elnököt is, meg a török elnöknek is befeküdtek már, meg mindenkinek végül is. Ennyi megalázkodás minden más országnak, minden nagyhatalomnak. Most én arra számítok, hogy esetleg majd Brüsszelben megindulnak a pénzek, azzal lehet majd egy kicsit variálni az új kormánynak. Nem tudom, hogy a forint árfolyamra ez hogy fog hatni majd. Lehet kicsit megerősödik a forint. Ki tudja. Hát az MHM szerintem most felkészülhet arra, hogy esetleg majd hozzájuk átmegy egy csomó fideszes. Ha jól játsszák ki a kártyáikat, akkor. De ha megint nem csinálnak semmit az MHM-nél, akkor mi fog történni? Megint megerősödik a Fidesz. Szóval én ajánlom nekik, hogy ha akarnak itt valamit a jövőben, akkor most már lépjenek oda. A 8 év alatt nem sikerült nekik. Tolják jobban a bűnvadászokat, a tolvajkergetőket, de amellett igencsak tenni kell azért, hogy átpártoljanak hozzájuk a volt fideszesek. Hát az MHM már nem nagyon mondja azt, hogy Huxit. Az elején mondták, de most már inkább úgy vannak vele, hogy talán nem kéne kilépni már. Meg hát ők is ott ülnek benne. Az EU parlamentbe. $3,69 az euró. Igazából a dollárt szoktam nézni, de ja, az euró után még magasabban van most. Vagy 20-30 forinttal.
aztán még, hogy is indult? A dollár az azt hiszem olyan 240 forint volt, 235 2010-ben. Most meg 340 körül van. Jó, mi ez a nagy tömeg? Ez a tiszás tömeg? Ja, ez a tiszás tömeg. Vannak néhányan. Olyan MP is mond majd egy beszédet, meghallgathatjuk azt is. Olyan az M3-hez is kapcsolni fognak az ATV-től. Végül is ők is bejutottak, szóval hogy ők még billegnek? Történhet még valami, hogy kiessenek? Igazából mutathatnák a szavazás további méréseket, vagy mit, nem mérést, hanem eredményeket. Ja, 300 volt a benzin, aztán lett most 600. 16 év alatt. Ráadásul ez már csökkentett árfolyam. A 137, tiszás eredmény 55. Orbán nagyon mondta, hogy 65 képviselőnk fog bekerülni egyéniben. Hát nem került be annyi. $3.18 az USA dollár most? Na akkor jó nagyot zuhant. Mondjuk itt a háború is Irán ellen, de gondolom, hogy a forint az most kicsit megerősödik. Jó lenne, ha bevágnák az MHM-et, meghallgatnám, hogy mit mond Torockai. Kíváncsi vagyok rá. Hát nem tudom, hogy a stresszt hátra hagyhatjuk-e. Arra is kíváncsi leszek, hogy mennyire vesz vissza majd most a Fidesz. Kicsit visszavesz az arcból, vagy továbbra is tolja ezt ilyen mértékben tolja ezt az AI propaganda baromságot. Mert most ugye kiderült, hogy mekkora nagyot hazudtak folyamatosan. Az is lehet, hogy tovább tolják majd ezt ugyanilyen mértékben. Az nem lenne túl jó. Nem lenne túl egészséges. Az idősek is teljesen belebetegedtek már ebbe komolyan, hogy előbb a migránsok, aztán a háború, szöveg. Látszik rajtuk, hogy teljesen így mentálisan összeroppantak már ebbe ők is. Azt nem tudom, hogy a gyerekekre mennyire van hatással ez a, hogy folyamatosan háborús plakátok vannak mindenhol. De gondolom nekik se használ. Ja, az biztos, hogy az idősek teljesen bele zavarodtak már ebbe. A gyűlölet, amit belőlük is árad, mert elhiszik azt, amit mond nekik a kormány. Aztán támadnak ők is mindenkit, aki nem ért velük egyet, meg mondja, hogy nem igaz, amit a kormány mond. Még ilyen-olyan eredmények vannak itt. Legtöbb helyen 60% felett, Magyar Péter 63%. %, Tisza.
8% Tisza. Na, 11 óra még soká lesz. Megvárjuk, nem kéne szerintem. Az eredmény már úgyis itt van. A határon túli szavazatokat akkor összeszámolták, vagy nem? Az is ilyen 4% lehet. Még a többihez hozzárakva. Hallgassunk bele, hogy mit mondanak. Szóval ez lehetőséget ad Magyar Péternek arra, hogy lecserélje a köztársasági elnököt egy meglehetősen bonyolult folyamat végén. A kúria elnökét, az Országos Bírósági Hivatal elnökét, a legfőbb ügyészt, az Alkotmánybíróság elnökét, az Állami Számvevőszék elnökét, a Gazdasági Versenyhivatal elnökét, a Médiahatóság vezetőjét, és ezeken keresztül különböző alsóbb szinteket. Tehát gyakorlatilag egy teljes állami és államközeli vezetőcsere következik. Hát meg a nomenklatúra, ugye, amiről beszéltél, ez valóban a csúcsvezetők, és akkor mondhatjuk azt a nomenklatúrát, akik ezen vezetők kegyeiből lettek foglalkoztatva, azokat a pályázati nyerteseket, akiket olyan közbeszerzéseken választottak ki, amelyek nem voltak teljesen tisztességesek. Egy dolgot hadd vessek fel, a Magyar Nemzeti Bank elnökéről soha nem mondott rosszat Magyar Péter az elmúlt egy évben. Ugye Varga Mihály olyan, mintha számára is megfelelő bankelnök lenne, miközben ő is a leválthatók körébe tartozik. Igen, hát egy ország életében szerintem, vagy működéséhez azért a gazdasági stabilitás az nagyon fontos. Tehát az, hogy most ki az Alkotmánybíróság elnöke, nem akarom bagatelizálni a helyzetet, nyilvánvalóan a jogi környezet tisztességes volta és hozzátartozik a demokráciához, annak a biztosításához, de azért alapvetően a gazdasági stabilitásnak a megteremtése. És én azt gondolom, hogy ő maga belelátja ennek a személyi stabilitását a Varga Mihályban. Ez persze nem azt jelenti, hogy minden így marad, de én azt gondolom, hogy ő ezt fölméri. Az, hogy a külpiacokon, a nemzetközi világban is ez az egyik legfontosabb mérőeszköz szerintem egy ország szempontjából, hogy van minősítve és mennyire kiszámítható egy vállalkozási szféra számára, akik ide akarnának érkezni, beruházók mondjuk. És még egy dolgot tegyünk hozzá, ami talán egy fontos szempont lehet, hogyha megnyílik az a lehetőség Magyar Péter számára, hogy az Európai Uniós forrásokhoz hozzá lehet férni, akkor szerintem ez nem csak az, hogy így rendszerszerűen megváltozik az ország, amiket felsoroltál, és ennek a egyéb folyamányaival, hanem ez az ország akkor talán előrébb is tud lépni gazdasági szempontból, elindulhatnak a beruházások, nem lesznek olyan kötöttségek, lesznek nyílt versenyek, győz a jobb. Ezek persze olyan remények, amiket az ember ilyen rendszerváltás környékén táplál. Hát ez adja az értelmét. Abszolút ez adja az értelmét, és én ezt most egy ilyen felhatalmazással, én abban bízom, hogy ez meg lesz. Az valószínűleg Magyar Péterből még következni fog az ő 7 órakor elmondott beszédéből, hogy azért ő érzi ennek a felelősségét. Az a beszéd nekem nagyon szimpatikus volt ilyen szempontból, hogy az a kampányban jelenlévő, nagyon impulzív személyiség egy pillanat alatt változott át 7 órakor egy ilyen felelősséget vállaló államférfői pozícióba, tehát megérezte ennek a súlyát, és én azt gondolom, hogy az ő már a kampányban elmondott mondataiból is az következik, hogy ő nem tudom, Trump mit fog majd most mondani, hogy a nagy barátja elbukott ilyen csúnyán, de gondolom csak sejtette már ő ezt, ha egyszer nem akart elmenni Orbán meghívására.
Jó, lehet azt mondani, hogy mert ő most épp Iránba háborúzik, vagy ilyesmi, de ha nagyon fontos lett volna neki, meg tudta volna, hogy Orbán nagyot nyer, akkor gondolom azért csak szakított volna rá egy fél napot, vagy legalább néhány órát, hogy elugorjon beszédet mondani. Helyette oda küldte Vance-et. Mondjuk annyira nem néztem azt se, hogy vele mi volt. Az biztos, hogy a magyarok nem is nagyon ismerik Vance-t. Meg én se. Azt tudom, hogy valami indiai felesége van. Meg hogy ő is valami nagyon keresztényi, vagy nem tudom. Biztos kormányzó volt, de azt se tudom. Elég csendes alak ahhoz képest. Meg valami nyomi mém van róla, azt is tudom. Hopp, a KDNP még bukott egy széket, az előbb 55 volt, most már csak 54. Ja, a Putyin is érdekes lesz így. Változik majd a gáz meg benzin helyzet. Honnan jön az olaj, meg honnan nem. Jaj, Ecsenyi. Ojjaj. Nem tudom, ha Magyarországon lennék, teljesen egészségesen, meg minden tele energiával, akkor gondolom indítanék egy libertárius pártot, vagy mozgalmat, vagy legalábbis részt vennék egynek az alapításában. Amit Ecsenyi csinál, azzal én így nem értek egyet, nagyon nem. Le az adók 75%-ával párt. És 2019-ben lett bejegyezve, aztán nem, hogy egyre nőtt volna, egyre kisebb lett. Az elején még voltak így támogatók ott tucatjával, de most már Ecsenyi csak egyedül viszi az egészet, vagy nem tudom. Hát belső infók szerint úgy tudom, hogy amikor nem nyilvánosan nyilatkozik, akkor is elég furcsa dolgokat csinál. Nem akarok róla rosszat mondani, mert így személyesen nem ismerem, de ami politikailag megy, ott nála az így nem megy előre semmibe. Út a semmibe program. Érted, hogyha alapítasz egy pártot, egy mozgalmat, bármit, akkor azt úgy lépésről lépésre, tégláról téglára kell felépíteni, megvan, hogy mit kell csinálni, hogy szervezed a dolgokat, szórólap, ilyen esemény, olyan rendezvény, tüntetések, bevonzod az embereket, szórólap, pozás, meg kisbolt, támogatói bázist kiépíteni. Ez mi történt így a ELA 75-nél? Semmi. De hát abból így nem lesz párt semennyire. Az egyfős párt lesz, marad örökre. Ja, meg a Csenyinél az is a nagy probléma, hogy azt csinálja, mint a Fidesz, hogy legyárt egy rakás álprofilt, aztán meg azokon nyilatkozik. Nem értem, hogy az mire jó.
saját kommentjeit belájkolgatja vele, aztán rászólok, hogy hagyja abba, meg ez kurva kínos, de hát elmondja, hogy nekem nincs igazam, meg hogy jó van ez így, azt annyi. Van vagy 2-3 tucat álprofilja, posztol valamit, aztán azokkal belájkolgatja, meg kommentel alá, hogy milyen jó a poszt. De hát hiába mondja neki mindenki, hogy ez így rettenetes, ő úgy gondolja, hogy ez így fantasztikus valamiért. Pedig szerintem nagyon rossz színbe tünteti fel saját magát is, meg azt az egész libertárius mozgalmat. Mondtam neki azt is, hogy önkormányzatin indulni kell folyamatosan, és akkor az úgy jó lesz, mert az úgy ingyen reklám is, nem kerül semmibe. El lehet érni akár 1-2%-ot, de akkor már ott van benne a hírekben. De nem akar indulni, ő nem indult. De mondjuk a nagy választásra mondta, hogy akkor majd most fog, mert önkormányzati az nem jó, akkor a pártválasztáson indul majd így 2026-ban most. Aztán nem indult most se. Azt mondja, hogy kéne 1 milliárd forint neki, de hát mire fel? Hát nulla támogatottságra kiad neki 1 milliárdot, senki. Meg azt mondja, hogy most azon vitatkoztam vele legutóbb, hogy 1 millió forintból akar ő most egy közvéleménykutatást. De mire fel, hogyha senki nem ismeri a pártját? Mit akar felméretni vele? Nem értem. Teljesen értelmetlen, logikátlan az egész. Az Öcsényi kommentarméja. Nem tudom melyik az a kanadai jobbos. Néhányat követtem régen, 2 nőt, az egyik nem ugrik be a neve, van egy szőke, meg volt egy barna hajú. A barna hajú indult is valami választáson. 72%-os az összeszámolt szavazatok aránya eddig. Ön túlzottan, ahogy nézem, már nincs nagy változás. Itt a patkóban. Ja, figyeled, Ecsenyinek kövesd be így, vagy nézz rá a Facebook oldalaira. Ott látod, hogy ki lájkolja, és akkor, hogyha megnézed azokat a lájkolókat, azok mind álprofilok többnyire. Ilyen 80%-ban. Van női profil, férfi profil, mindenféle. Van 2 olyan profilja, akik így barátnő és barátnő. Az álprofilokat is összeházasítja itt a végén. Mi hazánk 7% itt. Bács Kiskun 6%. Ja, van ahol szépen meglépték az 5%-ot. Hopp, itt az MKKP erősebb lett, mint a DK. Ajjaj. %, 93%, 7% a MHM-nek. Videó Attila, csak meg lesz neki itt az 5% a végén. Ja, már majdnem 100% a feldolgozottságot. Itt is. Pakusza, ő a mi hazánknak az alelnöke, azt hiszem.
Nem ismerem. Ő is majdnem 6%-ot ért el. Na, majdnem 10%-os Lackó Zsolt. Nem hallottam még a nevét. DK-nál 5%. Minden esetre az MHM megnyugodhat, hogy végül csak bejutottak. Mert szerintem elég kétséges volt itt ez a dolog. Ha megint 60%-os lett volna a részvétel, akkor szerintem hasítanak egy nagyot, de így örülhetnek az 5%-nak is, vagy 6-nak, vagy mennyi lesz így a végén. A 20-30-at meg most már remélem elismerik, hogy teljesen logikátlan lett volna arra gondolni, hogy annyit elérnek ők. Pócs János végre, az is kiesik. Tudjátok melyik az, amelyik a 10 éves lánynak a melleiről beszélt folyamatosan berúgva. Hogy szép formásak, dinnyék. Gyagyás fickó, komolyan mondom. Meg egy Magyar Péter figurával készítgette a videókat, meg azzal ment el az egyik rendezvényre, azzal bábozgatott. Tiszta bolond az az ember. Hát az kizárt, hogy Orbánt visszasírjam. Gyurcsányt se sírom vissza. Örülök, hogy ő is eltűnt. Gyurcsánnyal az a nagy problémám, hogy nem Rács mögé került végül. Helyette beemelte magához a Fidesz a parlamentbe. Még akárhány évig. Hát Orbán jó nagyot bukott. Volt is, arról is készült valami ilyen hitleres poén videó, nem? Úgy emlékszem. Hát jól bejött. El lett találva, mint látható. Úgyhogy biztos nem fogom visszasírni Orbánt, hogy Gyurcsányt se. Volt is olyan poén videó szerintem, amivel a Virág elvtárs mondta Pelikánnak, csak Orbán hangján, azt hiszem, hogy ő visszasírnak maguk még engem. Hát nem mernék rá mérget venni. Ja, a Fidesz 8 éven át azzal kampányolt, hogy elkapjuk Orbánt, aztán majd jól lecsukatjuk, meg felelősségre vonás lesz, meg a rendőröket is, akik megverték a tömeget, azokat is elkapjuk. Hát baromira nem kaptak el senkit. Szerintem senki nem ült. Volt egy rendőr, aki eltörögette ott az emberek ujját. Várjatok már, itt van Gyurcsányné, hallgassuk meg. Az első szó az örömé. A NER rendszere ma este véget ért. Gratulálok a Tisza pártnak, és gratulálok Magyar Péternek.
Ez ok az ünneplésre. 16 éve várjuk ezt az estét. 16 éve várjuk ezt az esti bulit, ami most Magyarország utcáin van. De holnaptól van okunk a figyelemre is. És van okunk arra is, hogy odafigyeljünk. Mert mostantól kezdve minden felelősség a Tisza párté, és nekik kell bizonyítaniuk, hogy valódi európai demokráciát, egy igazságosabb, szociálisabb országot, egy magyar köztársaságot építenek, és nem egy újra csomagolt NER-t. Igen, nekik kell bizonyítaniuk, hogy a Fidesz világát nem egy újabb Fidesz világa, és hogy a NER oligarchák helyett nem lesznek másfajta oligarchák, vagy pedig, hogy az a bocskai, amit a kampányban viselt, azt majd miniszterelnökként nem fogja viselni, hiszen mélységesen megosztó ruhadarab. Jaj. Azért is reménykedem ebben, hogy a Tisza pártra szavazó baloldali embereknek, liberális embereknek ne kelljen csalódniuk. Ebben bízom, és ebben reménykedek, és nagyon remélem, hogy ez nem naivitás részemről. De engedjék meg, hogy most beszéljek a baloldalról. A demokratikus koalíció ma kiesett a parlamentből. A baloldali emberek baloldali képviselet nélkül maradtak a parlamentben. A DK hatalmas munkát végzett, és az elmúlt 15 évben azt hiszem nagyon sok eredményünk volt. Voltak sikerek, és voltak Ez kudarcok. is eredmény, amit most szereztek. Tehát Szar sajnos a fő eredmény. célt, Orbán rendszerének leváltását nem tudtuk elérni. Meg lesz az 1%. A NER ellen végül is nem voltunk sikeresek. És most ebben a kampányban is végtelenül tisztességes emberek dolgoztak végig. Képviselőjelöltek, aktivisták, támogatók, és mindent megtettek, és hatalmas köszönet nekik. Hatalmas köszönet, mert helytáltak végig, és végtelenül szomorú vagyok, hogy ez az összetartó, erős, Nyugdíjas. gerinces közösség végül nem tudta elérni ma a parlamenti küszöböt. Ezért a felelősség természetesen nem a jelöltjeinké, nem az aktivistáinké, nem a tagjainké, nem a szimpatizánsoké, nem azoké, akik végig küzdötték az elmúlt hónapokat és az elmúlt 1 évet. Őket tényleg csak a köszönet illeti és a hála. Köszönjük, hogy elment. Önfeláldozó munkát végeztek, és néha egészen nehéz körülmények között, olyan körülmények között, amit nem is gondoltunk volna. Csodálatos emberek és egy csodálatos csapat, akiknek ténylegesen csak köszönettel tartozom. Életem legnagyobb ajándéka volt ezt a csapatot, még hogyha csak rövid időre is az elmúlt 1 évben vezetni. Nagyon nagy megtiszteltetés volt. Hatalmas, nagy öröm számomra, hogy megismerhettem, és együtt dolgozhattam ilyen fantasztikus embereknek. Köszönöm nekik, hogy pártelnök lehettem, és köszönöm nekik, hogy a bizalmukkal megajándékoztak. Ez egy borzasztóan nehéz kampány volt. Iszonyatos volt. A Fidesz ellenünk indított háborúját, mocskolódásait, karaktergyilkosságát és rágalmazásait már jól ismerjük, évtizedes tapasztalatunk van belőle. Ebben a kampányban, ami új volt és nehezen feldolgozható, és ami újdonság, az az, hogy ez az ellenzék oldalára is átjött ez a hangulat, és nagyon sokszor a Tisza párt szimpatizánsaitól kaptunk a Fideszhez hasonló lejárató kampányokat, agresszivitást, nyomásgyakorlást. Sajnos azt hiszem, hogy ebben nem nagyon fog változni a politikai kultúra az elkövetkezendő időkben, és higgyék el, őszintén remélem, hogy nem lesz ebben igazam. És most hadd forduljak egy pillanatra a DK képviselő jelöltjeihez, akik ez alatt a nyomás alatt végigvitték, amikre a választóik felhatalmazták őket. Nagyon köszönöm nektek. Bátrak voltatok, kitartóak, büszkék, és én pedig elképesztően büszke vagyok arra, hogy ez a közösség végig kitartott és együtt maradt. De térjünk rá a felelősségre is. Mert a felelősség természetesen elsősorban az enyém. A felelősség a pártelnöké. Szavasz, mert... Nincsen lelkiismeret furdalásom, Mi van itt? mert
minden engem vezérlő belső politikai, erkölcsi parancs szerint az, amit végigvittünk, amit képviselünk, amit gondolunk Magyarországról, a világról, és ahogy cselekedtünk, az a baloldali emberek és a baloldal képviselete érdekében tisztességes volt. Jaj, de nagyon tisztességesek vagytok. És egyenes gerincű. Megalkuvás és meghajlás nélkül küzdöttünk végig. De ettől még le kell vonnom a következtetést. Most kudarcot vallottam. Éppen ezért lemondok a Demokratikus Koalíció elnöki tisztségéről, ilyenkor egy demokratának ez a dolga. Vállalnia kell a felelősséget a kudarcért. Csáztok. És a Demokratikus Koalíció teljes elnöksége szintén lemond. De ez nem jelenti azt, hogy feladom. Nem jelenti azt, hogy feladjuk. Én minden erőmmel továbbra is a demokráciáért, a baloldali értékekért, egy európai köztársaságért fogok küzdeni, és azt hiszem, hogy minden párttársam, vezetőtársam, képviselőjelöltársam nevében azt tudom mondani, hogy mi nem fogjuk feladni, hogy ez az ország egy igazságosabb, egy európaibb magyar köztársaság legyen újra. Én ott leszek, ahol ezt a kocsit tolni kell, ahol ezt a szekeret húzni kell, mert ez az ország megérdemli. Mert a baloldal megérdemli. Mert az európai magyar baloldal megérdemli. Köszönöm szépen! Na. Amit megérdemel az európai baloldal, meg a magyarok, azaz 1%-kal kieső DK. Ez így meg volt érdemelve végre. Fel is oszolhatnának már végre, senki se siratná meg őket szerintem. Van még itt valami? Mond valaki még beszédet? Torockai beszéde, ha 11-kor lenne, az még majdnem 1 óra hossza. MP esetleg? Ő beszélhetne egyet már. Az eredmény már egyértelmű. Orbán is bedobta már törölközőt. Amúgy Gyurcsánynének akkor most mi a terve? Lemond, aztán újra megválasztatja magát. Hopp, javított egy széket a Fidesz. De már csak 18% van hátra. Jobb lett volna, hogyha kevesebb széke van a Fidesznek és több az MHM-nek. Az MHM-nek meg kell adni, hogy legalább a hazájukat szeretik. Szóval azt nem vitatnám el tőlük egyáltalán. Még ha nem is értek velük egyet velük sok mindenbe. Vagytok még itt a chaten? Itt nincs kiírva nekem, úgyhogy nem látom. Hát ideje lenne bezárni a videót, aztán enni egy vacsorát, vagy uzsonnát inkább. Túl nagy változás itt már nem lesz. Még vagytok 3-an, 4-en esetleg. Van még valami vélemény, kérdés?
nagy változás itt már nem lesz a végeredményt illetően. Azt mondja, hogy listás szavazás 43. 43. Nem tudom, nem látom rendesen, olyan kicsivel volt kiírva. Patriot Front. Az az a csapat, amelyik totál FBI-jal van teli. Lebuktak egy csomószor. Érted, semmi logika nincs abban, hogy egy rakás ilyen... Régen a szélsőjobb hogy nézett ki egy felvonuláson? Nő, férfi, vegyesen, kövérek, kicsik, alacsonyak, magasak, mindenféle ember. A Patriot Front meg olyan, hogy ja, és mennyien? 50 ember, maximum 100. A Patriot Front meg ilyen 200-300 embert felvonultat, mindenki ugyanúgy néz ki. Teljesen egyértelmű, hogy ezek meg vannak szervezve. FBI-osok, ügynökök, besugók, meg ilyesmi, akik azoknak dolgoznak. Volt néhány cringe videó is, ami kikerült, ami látszódott, hogy meg volt játszva az egész. Mindig maszkot viselnek. Megpróbálták például egy másik ilyen nemzeti szervezetnek így tönkretenni a rendezvényét, hogy elkezdtek ott lengetni össze-vissza. Aztán azok meg rájuk támadtak, leszették az egyiknek a csukjáját, Patriot Frontosnak. Aztán kiderült, hogy a srác egy ilyen büszke zsidó származású akárki, aki a Facebookon dicsekszik azzal, hogy ő az FBI-nak dolgozik. Az például egy elég érdekes, meg sokat mondó helyzet volt ott. De az egész szervezet nagyon gyanús. Nem is igazán hiszi el róluk senki, hogy valódiak. Beszélt róluk Joe Rogan is, meg egy csomóan mások is. Ugyanaz a meglátásuk. A vezetőjüket nem tudom, hogy kicsoda, de azt tudom, hogy az egész szervezet nagyon gyanús. Hát az összes ilyen széljobbos szervezet eltűnt, ami valódi volt. Aztán helyette lett a maga, meg ilyen radikális nemzetiek. Akartam is erről egy videót, de valahogy sose került rá sor. Talán majd egyszer. Érdekességnek jó. De ez a helyzet mondjuk máshol is, Magyarországon is eltűnt a Pax Hungarika, az MNA. Nem maradt helyet. Mert azt gondolom a Fidesz is. A Fidesz azt mondja magára, hogy mekkora nemzeti, homofób, meg mit tudom én. Aztán sokan átálltak oda. Nekik elég. Ők is eléggé a szélsőséges dolgokat hangoztatták. Meg ugye ott volt a Jobbik, aztán meg az MHM. Így visszább lettek az emberek, de végül is hasonlókat mond az MHM is. Amit régen a szélsőségesek mondtak. A Kurucinfót szoktátok olvasni? Én nem olvasom már karácsony óta. Annyira tolták ezt a fideszes szöveget, hogy így poloska, úgy poloska. Mondom, jó, hagyjuk ezt most már így. Tolták az oroszokat is.
Jó van, nem, nincs bajom az oroszokkal, meg nincs bajom az ukránokkal, senkivel, de ez a folyamatos Fidesz propaganda ott is megjelent. Nekem semmi kedvem nem volt azt olvasni. Ja, hát mondhatja azt, hogy kötelező edzeni meg ilyesmi, csak hát ezt az edzés dolgot tolták a széljobban annak idején is. Attól függetlenül voltak még nők, kövérek, soványak, alacsonyak, magasak. Hát aki gyúr, az attól nem lesz magasabb. Széljobban voltak olyanok is például, akiknek nem volt lábuk, és tolószékkel mentek az rendezvényeken, meg ilyesmi. Igazából nem tudott nagyon válogatni a ilyen-olyan szervezeteknek a vezetői, mert voltak. Egyszerűen nem volt ember, akiből válogatni lehetett volna. Úgyhogy mindenkit befogadtak a végén. Úgyhogy teljesen irreális az, hogy 200-300 ember csak úgy egyik pillanatról a másikról megjelenik valahol, aztán egyenruhába, vagy formaruhába nekiállnak masírozgatni mindenfelé. Olyan nincsen itt. Magyarországon elképzelhető volt, egy magyar gárdával, meg ilyesmi, de ez itt az USA, ez így. Ez nem úgy működik itt. Na jó. Bezárjuk a... Nincs mit mondani most már. Igazából 20% sincs a végeredményből. Torockai még, ahogy nézem, nem mond beszédet. 11 óra még messze van. MP-ről se látok semmit, hogy mondana. Egy beszédet a győzelemről. Úgyhogy ennyi. Majd készítek egy másik videót a legutóbbi végeredményről. Na, viszlát emberek! Köszönet annak, aki itt volt. Örülök, hogy beszélgettünk egy kicsit. Meg végignéztük együtt ezt a választást, a közvetítést. Ja, majd megnézem Torockait. Mond-e valamit? De azt már egy műsoron kívül. Na, viszlát emberek, elköszönök. Hát itt csak más a helyzet. Na. Szervusztok emberek! Megállítom a streamet. Ja, reméljük a legjobbakat, hogy kicsit javul a helyzet az országban. Szervusztok!